Sziasztok! Én vagyok az Luca, és a mai nap egy játékot szeretnék kihirdetni mindenkinek. Ez egy olyan játék lesz, hogy egy hívásban beszélünk együtt, vagy egy ember jöhet, vagy annál több, mindegy, de amúgy meg lehet beszélni, szóval többen is jöhetnek. Az lesz a játék lényege, hogy hívásozunk egy applikációban, vagy Discord, vagy Messenger, ezt is megbeszéljük majd, aki részt akar venni, és az lenne a lényege, hogy itt a Star Stable honlapján egymásnak kreálnánk egy ilyen fiókot, legalábbis úgy csinálnánk meg, hogy mindenki belép, és a másik mondja meg, hogy milyen szeme legyen, milyen haja, milyen ruhája, milyen színű lova, és utána pedig egy szerverre mennénk, és akkor közösen elkezdenénk a játékot együtt, és akkor így együtt mennénk együtt vágnánk a világban, az estes showban. Szerintem ez így tök bulis lenne, és Discordon már összeállítottam ezen kívül egy kis csoportot, szóval az lenne a legjobb, hogy a Discordon lenne egy ilyen fiókotok, amelyen tudunk majd dumálni, és akkor így a saját karakternevünket is a barátunk tudja kitalálni. Szóval tök jó lenne, és a játék közül pedig tudnánk így dumcsizni egymásra, hogy hány évesek vagyunk, meg ilyesmi. Aztán igen, szerintem tök bulis lenne, meg akkor mesélhetnénk még az SSO-ról is, meg pár játékról, aztán megismerkedhetnénk egymással. Szerintem tök jó lenne, és mindenkit szeretettel várok, akit érdekelne ez a játék. Sziasztok!